Sziasztok! Niki vagyok, és ma beszélgessünk kicsit a kutyáknak és a macskáknak az ivartalanításáról. Nagyon sok gazdi az mellett próbál érvelni, hogy ez biztos nem jó az állatnak. Viszont a szakemberek, mint én magam is, én mindig azt tanácsolom, hogy vizsgáljuk meg az adott körülményeket, és igenis, a lehető legjobb döntés az, hogyha az mellett érvelünk, hogy igenis történjen meg a kutyának vagy a macskának az ivartalanítása. Viszont, hogy miért is, ezt mindjárt el fogom mondani. Nagyon-nagyon sok betegséget ki lehet ezzel zárni, illetve megvédeni tőle az állatot. Kutyáknál a leggyakoribb az ilyen betegségek egyike a gennyes mélygyulladás. Macskák esetében szintén nagyon gyakran előfordulhat a gennyes mélygyulladás, illetve náluk elég gyakori még a ciszta kialakulása is. Hímállat esetében nem a betegségeknek a megelőzése a fő célunk, hanem a hormonháztartásnak a normalizálása. Hiszen a hím egyedek ilyenkor párzási időszakban a gazdiknak nem biztos, hogy az első szavat meg fogják érteni, mert leginkább őket azt fogja hajtani, hogy igenis párosodjanak. Így mindent megtesznek a cél érdekében, képesek szétszedni a kerítést, kiszökni, akár még az embernek neki is támadnak, hogyha ők a céljukat el szeretnék érni. Nyilván ez nem törvényszerű, ez nagyon kis eséllyel fordul elő, viszont sajnos ez is közrejátszhat. A macskák ivartalanítása nagyon-nagyon fontos. A nőstényeké és a kandúroké is, hiszen ezzel próbáljuk visszaszorítani a nem kívánt vemhességet, mert a macskák 3-4 havonta képesek elleni. A macskák vemhességi ideje általában 63 és 65 nap között szokott telni, utána leellenek, és pár hét múlva kezdődik újra a tüzelési időszak, és képesek újra arra, hogy vemhessé váljanak, hogyha találkoznak egy kandúrral. Épp ezért a nőstényeket és a kandúrokat is nagyon-nagyon fontos ivartalanítani, hogy ne legyen a következő, mint a képen. A kutyák vemhességi ideje eltér a macskáitól egy kicsivel, hiszen ők 57 és 71 nap közé tehetőek a vemhességi időre, míg a párzási időszakuk az 6 és 8 hónap közé tehető, tehát a szukák általában 6 és 8 hónap között válnak ivarossá, ekkor kezdenek el tüzelni, és ekkor képesek a párosodásra. Az ivaros kanok esetében, illetve a kandúrok esetében az ivartalanítás egy nagyon pici vágással történik a herezacskon, kiemelésre kerülnek a herék, és a herevezetéket elkötik, illetve legtöbb esetben nem szükséges a herezacskónak az összevarrása, hiszen egy nagyon pici vágásról beszélünk, ami magától összehúzódik és összefor, viszont hogyha egy nagy testű állatról beszélünk kutyák esetében, ott történhet 1 vagy 2 töltéses varrás, amit majd az állatorvos 2 héten belül ki fog szedni az állatból, és igazából ezek az állatok semmit nem fognak belőle érezni, hiszen egy nagyon-nagyon minimális fájdalommal jár, mint hogyha mi elvágnánk a kis ujjunkat. Igen, ez úgymond egy nagy műtétnek hangzik, viszont a valóságban ez nem olyan, mint amit mi elképzelünk, hogy ez nagyon-nagyon fáj nekik, hiszen akkor a műtét alatt ugye ők alszanak, kapnak egy fájdalomcsillapítást, otthonra is kapnak egy fájdalomcsillapítást 1-2 napig, viszont egyébként ők ebből semmit nem fognak utána érezni. Csak mi sajnáljuk őket nagyon, mert hát szegények, de ez nyilván szívünk joga, hogy mi ezt eldöntsük, hogy mi ezt engedjük-e, vagy nem, viszont felelősség tudatában mindenkinek azt mondom, hogy igen, fontos az ivartalanítás, és mindenképpen tegyük ezt meg, és vigyük el állatorvoshoz, és történjen meg az állativartalanítása, hiszen ez nagyon fontos. A szokák esetében ez egy alhasi műtét, így feltárásra kerül az alhasa az állatnak, kiemelésre kerül a méh, illetve a petefészkek is eltávolításra kerülnek. Legtöbb esetben. Sok állatorvos végzi viszont úgy ezt a műtétet, hogy csak a méh kerül kiemelésre, illetve a petefészkeknek az elkötését végzi el, a petefészkek viszont benn maradnak. De én azt szoktam tanácsolni, hogyha az állatorvos megkérdezi, hogy mit szeretnénk, akkor emeltessük ki a petefészkeket is, hiszen ezzel is gátoljuk az esetleges későbbi kialakulását esetleg egy daganatnak, illetve nagyon-nagyon sok esetben ciszta is ki szokott alakulni, és ezzel meg tudjuk ezt előzni, úgyhogy ha tehetitek, akkor mindent szedessetek ki az állatból, kutyából és macskából is egyaránt a nőstények esetében.
Remélem tudtam nektek ezzel segíteni, és most már jobban tisztában látjátok, hogy pontosan ez miért is olyan nagyon fontos. További tartalmakért kövessetek. Sziasztok!